hogy egy picit kívülről figyelem ezt a nagy Rén családot, de minden évben nagyon-nagyon várom ezeket az összejöveteleket, mert tényleg fantasztikus a hangulat, és a tudomány mindig megjelenik. Ebben az évben találkozhattunk személyesen Krisztina Cookkal, és nagy öröm volt, hogy egy ilyen nagyon komoly szakembert, egy ilyen igazi tudóst megismerhettünk. És hát megismerhettünk ezen kívül még egy nagyon nagy várakozással várt új terméket, ugye a Bendet, amire én személy szerint, mint volt tornász, és mint az ízületeit állandóan fájdaló ember már nagyon vártam. Úgyhogy nagyon bízom benne a hallottak alapján, hogy tényleg valami új fény csillant meg az égen, és a hozzám hasonló, nem csak sportolók, természetesen mindazok, akik bármilyen ízületi problémával szenvednek, valami olyan új készítményhez fognak hozzájutni, ami eddig nem létezett, és ami valóban komoly válaszokat ad majd a jelenlegi problémákra. Aztán ez a hely itt Opátiában, ez a hangulat, a tengerpart, és a rendezvény minden pillanata tényleg az örömről árulkodott, és hát külön köszönet, hogy a férjem születésnapját is megünnepelte a csapat, úgyhogy szuper volt.